Dicsértessék a Jézus Krisztus! Mindörökké, ámen. Szeretettel üdvözlöm a püspök atyát és a pap testvéreket, valamint a kedves híveket. A mai témánk, tegnap ugye az ige Krisztusáról beszéltem, ma pedig az eukarisztia Krisztusáról szeretnék beszélni. Tudjuk azt, hogy ugye, ahogy tegnap mondtam, a második vatikáni zsinat óta egyértelművé vált számunkra, hogy az ige, a szentírás és az oltári szentség egyenlő szinten van. Jézus Krisztus titokzatos módon, mindkettőben intenzív módon jelen van. És lelkünk tápláléka mind a kettő. Jézus, mint tudjuk, az utolsó vacsorán alapította meg az oltári szentséget, az eukarisztiát. Azért alapította meg, mert szerette volna valamiképpen az utolsó jelét adni minden értelmet meghaladó szeretetének. Mert hiszen azáltal, hogy valamiképpen titokzatos módon önmaga beleköltözött abba a bizonyos kenyérbe, amelyet ő átváltoztatott, és abba a borba, amelyet ő átváltoztatott, hogy teste és vére legyen, ezáltal megalázta újra önmagát, hogy a lelkünk tápláléka lehessen. Azért, mert ennyire szeret bennünket. Felmerülhet a kérdés bennünk, hogy miért a kenyeret és a bort választotta Jézus. Ha mai ételeket nézzük, akkor mondjuk a pezsgő és a kaviár volna talán mondjuk a legnépszerűbb és a legmagasztosabb étel és ital, amit az emberek esetleg mondjuk magukhoz vehetnének. De Jézus számára nagyon fontos volt, hogy ne a külsőségekben lejjék az emberek az örömüket, hanem a lelki dolgokban. Ezért, amikor a kenyeret és a bort választotta, azért választotta ezt a két ételt, illetve ételt és italt, mert ezek voltak akkori korban leginkább elérhetők az emberek számára. És a mindennapi kenyér és a bornak a fogyasztása az teljesen az életük részévé vált. És Jézus az életünk részévé akar válni. Mert azáltal, hogy az ember magához veszi a kenyeret, és megissza a bort, az teljesen beépül a szervezetébe, és teljesen az ember részévé válik. És ugyanígy lélekben is ezt a csodálatos titkot akarja megvalósítani velünk Jézus, hogy a lelkünk részévé válhasson. Olyan csodálatos látni azt, hogy egyes emberekben mennyire tud élni Jézus, mennyire jelen van, azért, mert befogadták őt a szívükbe, és ő ezáltal élővé válik bennük. Olyan csodálatos ez a titokzatos csere, hogy amikor az ember áldozik, akkor egyrészt az oltári szentségben jelenlévő Jézus az én testem részévé válik, lelkem részévé, de én is az ő titokzatos testének, az egyháznak élőbb tagjává válok. Azáltal, hogy ő elkezd bennem lüktetni, élni. Csodálatos titok ez a kölcsönösség, ez az oda-vissza ható szeretet. Nagyon fontos feladatunk, ahogy tegnap is mondtam, az igével, a Szentírással kapcsolatban, hogy a Jézussá válás folyamatába bekapcsolódjunk. A bennünk élő Jézussal képessé válunk arra, hogy hasonlóvá váljunk ő hozzá. Az a csodálatos titok, hogy veletek vagyok minden nap a világ végéig, amit ugye Máté evangéliumának 28. fejezetének 20. versében, vagyis az utolsó mondata Máté evangéliumának, ez megvalósul az oltári szentségben. Veletek vagyok minden nap a világ végéig. Minden nap találkozhatunk az oltári szentségben vele. Azért, mert az életünk, a hétköznapi életünk részévé akar válni. Nem csak ünnepi lakoma akar lenni vasárnap, hanem a mindennapi, hétköznapi életnek a részévé. Ezért fontos, hogy az ember Jézust elhívja, amikor reggel fölkel, elhívja például a munkahelyére. Elhívja Jézust az iskolába. Elhívja Jézust takarítani. Mindent lehet Jézussal csinálni. Mert Jézus teljes mértékben az életünk részévé válhat.
Mert neki ez volt a terve, nem csak a templomban, a csodálatos pompában akar megmutatkozni, hanem a hétköznapokban is. Amikor beszélgetek egy emberrel, amikor meglátom benne a szenvedő Jézust. Nagyon fontos, hogy a hétköznapi élet részévé válhasson ő. A szent áldozás, amelyhez járulhatunk, akkor válik igazán hatékonnyá, hogyha az ember ugye tiszta lélekkel, nyitott szívvel fordul Jézushoz. És nem szokásból jön ki, hogy igen, én tudom, hogy kell kijönni a másik után lépkedve, meg kinyitni a számat, és esetleg amment mondani a pap fölszólítására, hogy ez Krisztus teste. Mert ugye a hatékony szentáldozás, amikor az ember nyitott szívvel és tiszta lélekkel fordul Jézushoz, akkor Jézus át tudja járni az embernek a szívét, lelkét, egész lényét, és kegyelemmel tudja megtölteni az életét. És nagyon fontos, hogy az ember a kegyelemmel együttműködjön, hogy ne pazaroljuk el azokat a lehetőségeket, amelyeket Jézus tálcán kínál nekünk. És az ember él a lehetőségekkel, akkor a lelki életben is, és a világi életben is egyre jobban tud előre haladni, mert érzi azt, hogy ott van mellette Isten segítsége, sőt, ott van benne Isten segítsége. Az áldozás által többek között mi is tabernákulumokká válunk. Ahogy magunkhoz vesszük Jézust, mi is szentségházak leszünk, mi is Jézus hordozókká válunk. Nem csak a szűzanya volt élő tabernákulum, hanem minden megkeresztelt ember, aki volt első áldozó és áldozik, ő is élő tabernákulummá válik. Mert ha Jézus ott van a szívében, akkor Jézust hordozza. És nagyon fontos, hogy ezt a Jézust, akit mi testünk templomában, lelkünk templomában hordozunk, ezt mi továbbadjuk. Mert Jézusnak mindig útja van. Ő maga mondja, hogy a mennyei atyám szüntelenül munkálkodik, és én is szüntelenül munkálkodom. Szüntelenül azon van Jézus, hogy a világot üdvözíthesse, hogy a jelenleg ma élő embereket elvezesse a mennyek országába. És ehhez szüksége van a testének minden egyes sejtjére, minden egyes tagjára, ránk. Ahhoz, hogy az evangélium örömhíre eljuthasson a családunkhoz, a rokonságunkhoz, eljuthasson a barátainkhoz, eljuthasson mindenkihez, akivel találkozunk. Mert az örömhír itt lakik a szívünkben, és ez az örömhír maga Jézus. Őt kell nekünk továbbadnunk, és ez keresztény feladatunk. Elveszhetnénk kötelességnek is, de ugye a kötelesség szótól az embernek olyan negatív érzése, vagy valamit kell csinálni. Pedig amikor az ember belegondol abba, hogy ha valamikitől kapok egy ajándékot, akkor az nehezemre esik elmondani a legjobb barátomnak, hogy figyelj, ezt az ajándékot kaptam valakitől, az egyik ismerősömtől, szüleimtől, barátaimtól. Nehéz elmondani azt, hogy milyen öröm van a szívemben. Egyáltalán nem nehéz. Márpedig, ha valamit átélünk Istennel, akkor ugyanez az öröm és ugyanez az ajándék van az ember szívében, amelyet el akar mondani másoknak, hogy figyelj, olyan csodálatos Isten élményem volt. Képzeld, amikor imádkoztam az oltári szentség előtt, akkor megszólított engem Jézus. Megmelengedte a szívemet. Éreztem a minden értelmet meghaladó szeretetét, ahogy szétárad a szívem tájától az egész testembe. És ezeket az élményeket továbbadva az ember számára ez nem teher, hanem teljesen természetes, mint amikor ugye az ember ajándékot kap, és elmondja a legjobb barátjának. Ez a tanúságtétel lényege. Nem erőlködni kell, hanem teljesen őszintén és tiszta szívből újongva továbbadni Istennek azt a csodálatos ajándékát, amelyet mi magunk kaptunk. Mert Isten mindenkinek akarja ezt adni, hogy érezzük, hogy ő jelen van az életünkben. Tehát, ha tabernákulummá válunk, ha Jézus hordozókká válunk, akkor teljesítjük be a keresztény hivatásunkat. Hiszen tudjuk nagyon jól, hogy
latin misének az utolsó sora így szól, hogy ite missa est. Az nem azt jelenti, hogy menjetek, hogy a Szent Mise véget ért, menjetek békével. Nem ezt jelenti, hanem az, hogy menjetek, küldetésetek van. És ez jobban kifejezi, hogy a keresztény embernek ugye küldetés tudata kell, hogy legyen. Hogy a bennem lévő Jézus tovább kell adni, mert különben nem lesz kereszténység. Most is láthatjuk, hogy a padokban még ugye volna ülőhely, még férnének el emberek, de nincsenek itt. Mert az örömhír nem jutott el hozzájuk. Azért, mert a hitük valami felszínes hit volt csupán. De az igazi hit hallásból ered, ahogy mondja Pál apostol. És ahhoz, hogy hallják, hirdetni kell. És ki fogja hirdetni, ha nem mi? A pap nem tud mindenhová eljutni. Képtelenség, hogy ahogy szokták mondani, egy fecske nem csinálhat nyarat. Egy ember nem tud hatalmas tömegeket elvinni a mennyek országába. Csak akkor, hogyha eljön az a tömeg ide, hogy beszélhessen hozzájuk. Hogy elmondhassa az örömhírt, az evangéliumot. És nekünk, keresztényeknek a feladatunk az, hogy pedzegessük a témát otthon. Hogy felhívjuk a figyelmet arra, hogy Jézussal az élet sokkal csodálatosabb. Hogy az oltári szentségben jelenlévő Jézus lelkünk tápláléka lehet. Az evangelizálás természetesen egy nagyon fontos feladatunk, de meg kell tanulni azt is, hogy hogyan. Mert ha csak azt mondja el az ember, hogy hát gyere templomba, meg rózsafűzérezzél, ez nem fog senkit vonzani. De ha azt mondja valaki, hogy figyelj, nekem ilyen és olyan istenélményem volt ekkor és ekkor, akkor az már érdekli az embert, mert azt én átéltem, megtapasztaltam, és ez megcáfolhatatlan. És tudom, hogy nekem igazam van. Egyébként, ha jól megnézünk egy-egy reklámot a tévében, általában azok is mindig tanúságtételre épülnek. Nézzük meg ezt a mosóport, tökéletesen kimosta a ruhámat, ezzel mosok mindig, használjátok ezt. Tanúságtétel. Ugyanilyen tanúságtételekre van szükségünk, csak nem a mosóport kell reklámoznunk, hanem a bennünk élő Jézust. És ez nagyon fontos. Mert különben a szeretteink nem fognak a mennyek országába jutni azért, mert mi hallgatunk. Mert mi nem adjuk tovább az örömhírt. És milyen csalódás lesz majd akkor, hogyha a mennyek országának kapuján átlépve tapasztalhatjuk, hogy nincs ott az, akit a földéletben annyira szerettünk. Ezért kell nem csak a testéről gondoskodni az embereknek, hogy egyen, igyon, meg aludjon, hanem a lelkéről is. Lelki táplálékot kell továbbítanunk Jézustól. Olyan csodálatos ezt átélni, amikor az ember érzi azt, hogy igen, rajtam keresztül működik Isten. Rajtam keresztül Jézus megszólít másokat. Rajtam keresztül Jézus másokat lelkileg táplál. És ilyenkor ugye az általános papság, amely minden megkeresztelt embernek a sajátja, ez kezd működni bennünk. És érezzük azt, hogy Jézus, az örök főpapunk elkezd bennünk valami csodálatos folyamatot. Hogy elkezd bennünk apostolkodni. Elkezd bennünket, csúnya szóval mondva, használni. Velünk együtt munkálkodik ugyanúgy, ahogy az apostolokkal tette 2000 évvel ezelőtt. És ez nem csak az apostoloknak a feladata, hanem minden megkeresztelt emberé. Ma, amikor a Szent Mise véget ér, majd gondoljunk erre. Amikor az oltári szentségben jelenlévő Jézust fogjuk majd nézni, és csodálni, és imádni, hogy Jézusom, ha te ennyire szeretsz engem, és ennyire felén fordulsz, akkor én is szeretném ezt a szeretetet továbbadni másoknak. Szeretném, hogyha ez a szeretet először az én szívembe megszülethessen, hogy tudjak mit adni az embereknek. Mert nélküled semmit sem tehetek. Ahogy a szőlőtő és szőlővesző hasonlatban, a Szentírásban olvashatjuk, ha a szőlővesző nem marad a szőlőtőn, és nem belőle táplálkozik, akkor elszárad. De hogyha a szőlőtőn marad, akkor gyümölcsöt hoz. És ez a gyümölcs nem más, mint amikor a szeretteinkben elindul végre a lelkiélet utáni vágy, és ők is elkezdenek gyümölcsöt teremni.
a mai szentmisében, tehát kérjük meg szerető Urunkat, Jézus Krisztust, hogy erősítse meg bennünk a vele való kapcsolatot, hogy amikor magunkhoz vesszük most a szentmisében őt, akkor érezzük, hogy nem egy ostját veszek magamhoz, hanem magát, a világ mindenség Ura Istenét, ami teremtő, szerető Urunkat, Jézus Krisztust, aki újjá akar teremteni bennünket belülről, azáltal, hogy mi igent mondunk az ő akaratára. Amen. Isten fizesse meg!